Sziasztok! A CD-lemez történetéről, működéséről lesz szó. Előre is bocsi, de lehet, hogy ez a rész egy kicsit hosszú lesz. Az optikai tárolás fejlesztése már a 30-as években megkezdődött. A 70-es évekre a Sony és a Philips is eljutott a működő prototípusokig. Ez a lézerdiszk volt, ami analóg módon tárolta az információt az optikai lemezen. 1978-ban került piacra. Bővebben a Laserdisc videóban. Az ötlet, hogy hang legyen a lemezen, Lou Ottens csapatától eredt. 74-től indultak a fejlesztések, eleinte a 20 cm-es lemezen analóg hang volt. 77-től már a cél a digitális hang tárolása volt megbízható módon. Persze még egy dolog kellett a működő digitális formátumhoz, maga az analóg-digitál és digitál-analóg konverter. Ez pedig a Sony-tól jött a 70-es évek végén. Ekkortájt jelent meg a Sony PCM 1600, 1610 és 1630-as adapter, ami digitalizálta a hangot és egy álvideójelet generált, amit képes volt az akkor legelterjedtebb videómagnó rögzíteni, a U-matic, úgy, minthogyha normál videójel lenne. A CD 44,1 kHz-es mintavételezése ekkor lett kalkulálva, mint a legjobb opció, hiszen a rendszernek működnie kell a PAL és NTSC videófelbontás esetében is. A PAL esetében ez úgy jön ki, hogy a 294 aktív sor per félkép szorozva 50 félkép per másodperc szorozva 3 minta per sor, vagyis 294x50x3, azaz 44100. Az NTSC-nél pedig 245x60x3. A CD üveg mesterkópiája pedig a 90-es évek közepéig gyakran készült ennek a PCM adapternek a digitális kimenetén kijövő fényérzékeny anyagra történő kivetítésével. 1979-80-ban 6 komoly tanácskozásra került sor a Philips és a Sony közt. A Philipsnek volt már 14 bites DAC-ja, de a Sony 16 bitet akart és ebből nem engedett. Végül az egyesség az lett, hogy a CD 16 bites kvantizációt használ, de a lejátszókban lehet 14 bites chip és 4-szeres túlmintavételezéssel kiküszöböli ezt a különbséget. Szintén nehezen egyeztek ki a lemezméretben. Volt már működő 14 bites 115 mm átmérőjű verziója a Philipsnek. Volt 200 mm átmérőjűről szó, 110-ről és 120 mm-ről is. Vastagságban is 1,5 mm volt eredetileg, majd 1,2 lett. Lejátszási időben pedig 45-60 perc volt a cél. A központi lyuk 15 mm, és ez azért lett akkora, mert a holland 10 centes váltópénzérméje ekkora volt. A Sonynál viszont a cél az volt, hogy Beethoven 9. szimfóniája férjen el egy lemezre. A mű pedig 72 perc körül van, plusz-minusz 2 perc. Így lett választva a 120 mm-es lemez. Az elnevezés a kompakt kazettához kívánta hozzárendelni a terméket, ezzel elérve és érzékeltetve egyfajta kontinuitást. Ugyanezen oka volt a Video 2000 esetében a kazetták videó kompakt kazettának való elnevezése, még akkor is, ha ez megzavarta a vásárlókat. 1980-ban nyilvánosságra hozták a specifikációkat és bemutatókat kezdtek tartani. Az első tesztnyomás 80-ban Strauss Alpine szimfóniája, Karajan vezényletében a berlini filharmonikusok előadásában. 1981-ben a BBC-n a Bee Gees albumával mutatták be a Tomorrow's World című műsorban. 1982-ben Japánban piacra került mintegy 50 címmel, a Sony CDP 101-es készülékkel. 1983-ban Európában és Észak-Amerikában is forgalmazni kezdték. This is totally proof against fingerprints and dust because the information is stored underneath a plastic film. It doesn't really matter how much I manhandle that particular disc, it will still continue to give very good audio quality. This is a one-sided disc. On the other side is simply the label of the record, and the record player which plays it is also surprisingly small and compact. That information is read by a laser from the underside. You simply place the disc in there like a conventional record player, and off you go. A CD valamiért azonnali siker lett,
és az eladások évről évre drasztikusan emelkedtek. 1988-ra már 400 millió CD lemezt adtak el, és 50 lemezgyártó volt világszerte. What this thing can do, but basically it revolves around five things. The background noise. There's practically no background noise at all, no hiss or anything like that. There's no wow or flutter. Distortion is only 0.05%, which is very, very good, as any hi-fi buff will know. Frequency response is roughly similar to existing hi-fi sets, between 20 and 20,000 hertz. The main thing to say about the frequency response, though, is that it's absolutely flat. No pits or heights in it at all. And finally, the most important thing is the dynamic range is remarkable, 90 dB, which hi-fi buffs will agree is very remarkable. A lézerdiszk után, ami ugyebár analóg jelet tárol, egyértelmű volt, hogy az optikai tárolás jó irány és működőképes, tehát a digitális anyagoknak is megfelelő lesz. Egyszerűen a piteket hívják a logikai one-jel, vagyis egynek, a landokat nullának. No de nem így működik. A land az, ahol az anyag érintetlen marad, a pitek, ahol nem. Vagyis más a fotóoptikai tulajdonsága. A pitek 1/4-del mélyebbek, mint a lézer hullámhossza. A lényege, hogy a kibocsájtott lézerfény intenzitása nem fog egyezni a visszajutó fény intenzitásával. Tehát ha visszaverődik a teljes fény, akkor egy része egy prizmán keresztül bejut az érzékelőbe. Ha nem, vagy nem ér el egy bizonyos szintet, akkor nem jut el az érzékelőig. A pitek és a landok fontosak ugyan, de ami a lényeg, a változás közöttük. Ez lesz az 1. A nincs változás pedig a 0, és ez idő alapon működik. Tehát 4 bites szakasz időben, ami mind bit vagy land lesz, az 4 darab nullás bit. Ha az elején van egy változás, azután nincs változás, akkor az 1 0 0 0. Ha nincs változás, változás, nincs változás, nincs változás, az 0 1 0 0. Ezt úgy hívják non-return to zero inverted encoding. Ennek viszont vannak limitációi, abból eredően, hogy nem tudja követni az esetleges hosszú nincs változás helyeket. És még egy órajel is kell hozzá. De ez csak egy része a problémának. Ami fontos, hogy hibátlanul meg kellene találnia a változásokat a lemezen. És még a lemezek sérülhetnek is. Ezért 2 igen erős error correction-t használnak. Az audio minták felvehetnek pozitív és negatív értéket is. 16 bites 2-es komplementer, vagyis a bináris szám legnagyobb helyi értéke indikálja azt, hogy pozitív vagy negatív a szám, és a kettő közt egyenértékkel váltható. Hogy ez pontosan miért is jó és hogyan működik, majd megkérdezik Neumann Jánostól, mert ő vetette fel ennek a módszernek a használatát. Szóval a lemezen 12 minta 6 a jobb és bal csatornából van egy frame, vagyis keretnek nevezett egységben tárolva, ami 192 bit, vagyis 24 byte. Ezt a SIRC Cross Interleaved Read Solomon Coding eljárással úgynevezett hibajavítási sémával kódolják. Ez hozzáad egy hibajavító bitet minden 3 adatbithez. Majd ezeket az egységeket megkeveri, és bizonyos számú szakaszok után újra hibajavító bitet ad hozzá. A felcserélt, megkevert adatokat a lejátszás során a helyére teszi majd vissza. Így 3500 bit hibáig javíthatóak a szakaszok, és 12.000 bitig le tudja fedni a hibát interpolációval. 2,4 mm hiba javítható és 8,5 mm hibáig interpolálható, ami miatt a hiba egyáltalán nem lesz ott, vagy minimálisan, alig hallhatóan. Ez az eljárás 192 bit hangkeretet 588 bitnyi csatorna adattá növeli. No és ez még semmi. Remélem bírjátok még. Szóval ezeket a 8 bites sorokat nevezzük szavaknak, a 8 a 14-re EFM 8-14 modulációval 14 bitessé alakítják. Hogy miért? A CD-n nem követheti egymást 2 egyes, de minimum 2 nullás bitnek kell közte lennie. Nem lehet túl sok nullás bit sem egymás után, mert akkor eltévedhet a lézerfej. Ugyanis a CD lemezen nincs semmi, ami megmondaná a lézernek, hogy mely útvonalon kell haladnia. Nincs vezető barázda, mint a vinil lemezen.
ezért a 8-ról 14 bitre váltást előre meghatározott táblázat szerint csinálja, vagyis mindig ugyanaz. A 14 bites szónak 267 olyan kombinációja van, ami megfelel a kritériumoknak. A kódok közé pedig beletesznek 3 összekötő bitet. Ez az órajelet is időzíteni tudja, valamint a hiba lehetőségeket is csökkenti, hiszen tudja, hogy például 101 nem lehetséges, illetve 10 nullás bit után egyesnek kell lennie. Azt mondtuk, hogy egy frame 192 bit vagy 24 byte, de ez csak a hangminta. Ehhez jön 8 paritás bit. Ezzel egy frame 32 byte lesz, de a szabvány 33 byte-ról szól. 98 frame alkot egy timecode frame-et vagy szektort, ami 1/75 másodperc hangot tartalmaz. Ugye mondtam, hogy ez hosszú lesz. Szóval van egy byte-unk frame-enként, amiről nem volt szó. Ebből a 98-as szektorból az első 2 subcode byte a szinkronizációhoz kell. A subcode byte az, ami nem tartozik sem a zenei mintához, sem a hibajavításhoz. A subcode 8 bites adatába van belekódolva tehát a timecode, a TOC adatok, ami a Table of Content, vagyis egy kis táblázat, hogy mi hol van, melyik időpontnál. Médiakatalógus szám az ISRC kód, sztereó vagy quadrofon jelzés és még egyéb más információk. Az összes többi adathely használatlan marad. Ez 1980-ban eléggé pazarló volt. Hogy mennyire? 96 bit per keret, 75 keret per másodperc, azaz 7200 bit per másodperc. Ez 900 karakter másodpercenként, ami összesen 24 megabyte egy 74 perces lemezen. Úgy is mondhatjuk, hogy rendkívül előrelátó volt a Philips és a Sony. 80-ban ugyanis egy átlag számítógép teljes merevlemeze 10 megabyte volt, amikor a floppy lemez még 86-ban is csak 1,44 megabyte volt. Később ebbe a részbe adták hozzá a CD+G grafikai adatokat, a CD text információkat, stb. A CD text egy a szabványhoz később hozzáadott bővítmény. 1996-ban a Sony adta hozzá a szabványhoz az album nevét, előadót és számcímeket, a lemez számát, műfajt és egy extra üzenetet tartalmazhat. A módszer hasonló, ahogy a minidisknél oldották meg, csak mivel itt nem szerkeszthető, újraírható a lemez, utólag nem változtatható meg és nem adható hozzá. Az ISRC kód is egy CD text adat. 86-88 közt vezették be, és az International Standard Recording Code rövidítése. A kiadók regisztrálhatják a lemez tartalmát, és egy egyedi kódot kapnak. A kód felépítése ország, kiadó, év, egyedi szám. Később fájlokhoz is hozzáadható lett metaadatként. A CDDA, hogy most már hivatalos nevét használjam, nem tartalmaz fájlokat, csak egy időinformációt, a timecode-ot, és a hangadatokat és a hibajavításokat. Egy folyamatos adatsorban. 1982-ben a CD, mint adathordozó a PC-hez, még nem volt igazán a horizonton sem. Amikor betesszük a lemezt a meghajtóba, és megmutatja a számítógép a trackeket pont CDA kiterjesztéssel, azt valójában az operációs rendszer generálja a TOC adatok alapján. Folyamatos adatsor van tehát, ami 3 részre osztható. A lead-in tartalmazza a TOC, a Table of Content információkat. Hány percnél találhatóak a dalok, milyen hosszúak, a teljes hossz, stb. Behelyezéskor a lejátszó ezt beolvassa, és egy memóriába eltárolja. 99 számot tartalmazhat, további 100 indexel, amit nem igazán használtak. A TOC adata a subcode-ban is benne van. Ha számra akarunk ugrani, a lejátszó előkeresi a timecode adatokat, megnézi, hogy kb. Hol lehet a lemezen, addig némítja a lejátszást. Amikor pontosan megtalálta, vagyis egyezik a memóriában tárolt timecode a lemezről beolvasottal, a némítást leveszi és elindul a lejátszás. A középső rész tehát maga a zene a paritás bitekkel. A harmadik rész a lead-out, egy végejelzés. Ha most belegondolunk, hogy 1979-80-ban egy házi, kisméretű készülék mindezt meg tudta oldani ezzel a sebességgel, az igen komoly dolog volt. Na, ha van még erőtök, a lemez fizikailag. Az előd,
A lézerdiszk kétoldalas, szendvics réteges, jól láthatóan. A CD lemez viszont nem úgy tűnik. A lényeg, hogy amikor a lemezt nyomják, akkor az inverzéből nyomják a polikarbonát anyagba az adatképet. Ez azt is jelenti az előzőekből adódóan, hogy a pitek és landok inverze ugyanazt az adatot fogja kiadni. Ez ugye átlátszó lenne, vagyis nem tükröz vissza semmit a lézerérzékelőnek. Tehát kell neki egy vékony alumínium réteg, így már olvasható lesz a lejátszó számára. Ennek a tetejére kerül a címkézés. Ez így már megvédi az adatokat is a lemezen, ha karcolódik is a műanyag réteg, az fókusztávolságon kívül esik. The player itself is a huge advance over conventional record players because it gives you the same sort of control you have on a tape recorder. Fast forward and fast reverse scanning, pause and stop buttons, and the ability to instantly select any track you want. It's also got a little programmable memory so that instead of playing the tracks in their right order, 1, 2, 3, 4, 5 and so on, you can select your own sequence in advance so that they play in any order you want. And all the while, the monitor tells you which track you're on and how many minutes and seconds it's been playing. Nos, a lézer fókuszálása. Minden eddigi nem ér semmit, ha a kis 780 nanométeres lézersugár nem tudja kiolvasni a lemezt. Na de honnan tudja, hogy a fény ráfókuszált a lemezre? A lézeregység úgy van megépítve, hogy a fej jobbra, balra, előre, hátra, fel és le is el tud mozdulni. Ezt pedig kis tekercsekkel tudja vezérelni. A visszaverődő fény 4 fotódióda lapra érkezik. Ha pontos a fókuszálás, a 4 lap kb. Ugyanannyi fényt kap. Kb. Ugyanolyan intenzitással és hibátlan kört kell, hogy kiadjon. Ha nincs fókuszban, akkor ovális alakban érkezik a fény, és bizonyos diódák több fényt kapnak. Ebből számolja ki, hogy merre kell elmozdítani a lézerfejet. Az adatsor a CD lemezen belülről kifelé haladva kerül a lemezre. A belső fordulatszám 1800 fordulat per perc. A lézerdiszken használt CLV technológiát alkalmazva állandó kerületi fordulatszámot használ, vagyis belülről kifelé haladva folyamatosan lassul. Korábban már volt róla szó, hogy a lemez 74 percesre volt tervezve, de időnként felmerült, hogy mégis hosszabb lejátszási idő kellene. Ez a 74 perc a 650 megabájtos alaplemez. Gyakori azonban a 80 perces 700 megabájtos lemez is, sőt néhány előadó még rekordokat is döntögetett. 1988-ban adtak ki 80 perces albumot, 90-ben 82 percest, és a leghosszabbat 2006-ban a The Arce Best of dupla lemeze, amelynek a kettes lemeze 89 perc 7 másodperc. A trükk csak annyi, hogy szorosabbak lesznek a spirálok, és remélik, hogy a lézer tudja majd követni. Próbálkoztak másolásvédelmet rátenni egy időben a lemezekre, de túl sok volt a panasz, hogy a jel hallható az adatfolyamban. Pure sound played by laser. Just listen to that. No hisses and crackles, of course, but if you do want that, munch a biscuit, sip a cup of cocoa, and it'll sound just like your old record player. A CDD a lemez népszerűsége az MP3 és a letöltések miatt kezdett el csökkenni, majd a streaming tovább csökkentette az eladásokat. Teljesen egyenlőre azonban még nem szűnt meg a formátum, sőt időnként növekednek az eladások. Utódjának a Sony az SA CD-t szánta, a Super Audio CD-t. A Panasonic pedig a DVD audiót. Nos, csak a végére értünk. Ugye hosszú volt, de remélem megérte. Köszönöm, hogy megnéztétek, lájkoljatok, iratkozzatok fel, ha van olyan kütyüd, amit szívesen bemutatnál, lépj velem kapcsolatba. Találkozunk legközelebb, sziasztok!